Mese a fekete tulipánról. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kert. A kertben virágtündérek laktak. Minden virágra más és más tündér vigyázott. Minden tündér szoknyája olyan színű volt, mint annak a virágnak a szirma, amelyiken lakott. Az egyik tavasszal a tulipán tündérek szokásos bája eljött. Nagy volt az izgalom a kertben. Hallottátok, hogy ősszel ültettek fekete tulipánt? Kérdezte a rózsaszín szoknyás tulipán tündér. Nagyon kíváncsi vagyok rá, soha sem láttam még fekete szoknyát. Hát azt most sem fogsz, mondta a sárga szoknyát viselő tündér, mert én nem hiszem, hogy fekete színű lesz a szoknyája. Talán sötét lila vagy sötét bordó, de fekete az semmiképp. Honnan tudod ezt ennyire biztosan? Méltatlankodott a rózsaszínű szoknyás tündér. Onnan, hogy fekete virágok nincsenek. Amit feketének neveznek a kertészek, az mindig csak valami sötétebb színt takar. Majd nézzétek meg, ha nekem nem hisztek, mondta határozottan a sárga szoknyás tündér, és elsietett. Nagy volt a várakozás, és egyszer csak a távolban feltűnt a fekete szoknyás virágtündér. Földig érő fekete szoknyája sötéten suhogott. Egyszerűen gyönyörű volt, ahogy elhaladt az ágyás szegélyező, apró fehér virágok előtt. A színes szoknyás virágtündérek irigykedve bámulták. Nézzétek meg még, hogy ez nem fekete! Kiáltott fel elégedetten a rózsaszín szoknyás tündér. Várjál csak, amíg közelebb ér, szólt a piros, mert ő már látta. Ahogy közelebb jött a fekete szoknyás tündér, és a napfény megcsillant a szoknyáján, már tisztán lehetett látni, hogy az bizony nem fekete. Bársonyos, sötét lila színben pompázott, ahogy odalépett, meglepett a többi tündérhez, és kedvesen köszönt. Sziasztok! Tudom, hogy azt hittétek, én a fekete tulipán tündére vagyok, ezért a szoknyám fekete színű lesz. Az én tulipánom igazi neve azonban Éjkirálynő. Azért, mert a színe olyan, mint a csillagok nélküli éjszakai égbolté. Igaza van a sárga tulipán tündérnek, fekete virágok nincsenek, csak olyanok, akiknek nagyon sötét színűek a szirmaik, mint nekem. Nézzétek csak meg, mondta, és vidáman forogni kezdett hosszú szoknyájában. Erre a többi tulipán is elkezdett pörögni, és nevetve táncoltak a kertben, körbe-körbe a színes tulipánok között.